Szia! Beszéljünk ma egy kicsit a szeretetről. Bármennyire is elcsépelt témának tűnjön, mert hát tényleg rengetegen folyamatosan a szeretetről papolnak. És hát manapság a modern exotériában, az érzelmi alapú, emocionális, mondjuk azt, hogy körbe-körbe járkálásban a szeretet az egy központi téma. Csak hogy az a szeretet, amiről beszélnek, az legtöbbször pusztán csak biokémiai folyamatok eredménye az agyban, amit igazából különféle hormonkészítményekkel, drogokkal be lehet folyásolni. Az nem szeretet. Vonzódás, kötődés, de nem valódi szeretet. A valódi szeretet egy tudatállapot, amikor a lehető legjobbat akarom a másiknak. Mindegy, hogy kötődök-e hozzá, vagy sem. Mindegy, hogy érzek-e iránta bármit is. Nem ez számít. Az számít, hogy mit akarsz. És a valódi szeretet ez. A legjobbat akarni a másiknak. Mit gondolsz?